A Szerencsi Rákóczi vár belső udvarán rendezték meg augusztus 1-én akkora esti órákban a Ballada a senki fiáról elnevezésű víjonestet. Két barát, Kretovics István és Parajos Tibor egy zenés verses estet álmodott meg a francia középkori szerző tiszteletére. Kretovics István üdvözölte az érdeklődőket, majd vicces történeteken keresztül ismertette víjon életét és munkásságát. Miért sikeresek a magyarok körében ezek a balladák? A költő nagyságán túl nyilván azért, mert Villont épp magyar nyelvre fordították legtöbbször és legtöbben, épp a 20. században és épp a magyar irodalom legjelesebbjei. Ezeket a verseket szinte mindenki ismeri, sokan kívülről fújják, nemzedékek önmeghatározásának állomása, a villoni személyiség és az azt magyarra ültető szövegek iránti elfogult szeretet. Az esti programon Karádi István megzenésített balladákat adott elő. Igazi különlegesség volt, izgalmas kaland, víjon mindig érvényes, örök emberi szövegeit hallani, közel fél évezredes távolból. A középkorban az 1400-as években írt műveket hallhatták az érdeklődők, de víjon a 21. század emberének is meglepően aktuális. Szegénység, szerelem, élet, halál, Isten, hit, társadalmi különbségek, az alsó társadalmi rétegek folyamatos szenvedése, az uralkodók hatalmaskodása, tárultak elénk balladáról balladára. Folyamatosan felbukkanó téma az elhibázottnak gondolt élet, aki nem teljesedett tehetség, búskomor visszapillantása a múltra.